Nem a kép rossz, a boros rontyra. Ja, égeti a képet. Doktor úr, a nem ám nyakatokba ugrik az a csikó. Ja, szegény. Elrúgjad ki lábát mindjárt. Aztán doktor bácsi lábát is gipszelni kell. Megoldjuk! Van itt itt hozzá. Kezdem itt a szemétől lefele. Jó kell azért. Na, próbáljuk meg, állítsátok fel, hogy áll meg a lábad. Jobb lesz-e? Egyszerűbb lesz-e Bélának tartani? Bélát betűzött neki így. Rosszabb lesz neki tartani. Szegény. Tegyétek le a kis lábát. De nincs ébren szerintem, nem? Hát miért nem? Nem is halljuk el. Még az alszik. Merevebb lett azért így az eleje, tudod? Tehát gyakorlatilag, ha két, hopp, látod, nem fog neki jobbra-balra. És arra figyelj mindig Béla, hogy amennyire lehet, ki legyen nyújtva. Aha. Még nyúljanak a szallagjai, tudod? Látod? Willi, másszál fel a tatúra. Nem. Hol volt rajta? Jó, gyerekek. Nem megy. Laura, segíts. Na dob föl, Laura. De nem akarom ezt ráállni a munkát. Dob föl. Ja? Hogy még eljön. Laura, ne, sérvet kap. Várj, bocs. Ha? Azért nem olyan esik. Ó, ugye. De ügyes. Tatu eszik? Persze. Ez jól. Ja, még Mondjuk a korpát nem annyira eszik. Adjatok neki abba a tápba, ami van a fejzének. Jó, hagyjátok el most. Csazdának adjatok közét. Korpát. Nem, most már nem fog érni. Hát most már így állva marad, jó az? Biztos, hogy stabilabb lesz az állás. Csak én rosszabb tartani alul, mert kicsi a kard. Mert hogy ilyen fotogén vagy. Te! Se ne beszélj. Valaki nagyon jó képvigyelni. Rajta lesz. Olyan családi van, mint a faluban. Na felejtsetek ellene! Jó vágás, gyerek, csak kicsit dobtél már vágás. 80 évesek itt a Ismerősével meg kéne 8 igazítani. évesek. Mi? 8 évesek, nem 80. 17 éves alig használ. Nem pedofil, csak türelmes. Kicsit türelmet. Anyját. Nem bír látni.